utólag később, mikor már tanultam az iskolába ilyenekről, akkor tudtam azt, hogy ez volt az Európai Unió előzménye. Ugye, mivel már említettem, hogy politikai, na most ez a politikai azt jelenti, hogy szakszervezet is. És hát elég sok iskolát végeztem közben, és hát ott tanultam, ugye ugyanúgy a politikai gazdaságtantól kezdve filozófia, szakszervezeti elmélet, és ott vált előttem ez teljesen tisztába. Ugye mind gyerek éltem meg, úgyhogy akkor nem nagyon foglalkoztam vele. Először gyakorlatilag a gimnáziumi tanulmányaim alatt hallottam, és ugye akkor azért még az a bizonyos vasfüggöny keményen állt, ez volt a 60-as évek vége, 70-es évek eleje, amikor a magyar külpolitika azért erőteljesen próbált kapcsolatba kerülni az európai közösséggel és az európai közösség tagállamaival, de hát nyilvánvaló gimnazistaként ez nem volt egy kardinális kérdés, tanultunk róla, mint ahogy ma a közoktatásban tanulnak arról, hogy mi volt 20-30 éve. Gyakorlatilag nem sokat. A római szerződése már igen, akkor már érdeklődtem ilyen dolgok iránt, és a római szerződésre igen, és a római szerződésről megjelent könyvet is sikerült lényegesen később elolvassam. 1968. augusztus 21. Személyesen úgy éltem meg, hogy én Német Demokratikus Köztársaságban voltam egy hónapot, gyerekként nyelvet tanulni, és 21-én kellett volna hazajönnöm vonattal, de se kép, se hang, akkoriban internet ilyesmi nem volt, telefon, távirat, és 3 napos késéssel tudtam hazajönni, egy külön repülőgépen kaptam egy helyet, ami nem Berlin-Budapestet járta, hanem Berlin-Varsó, Budapestet megkerülve a légtérzárlat alatt lévő Csehszlovákiát, tehát azt megéltem. A berlini falról nekem egy eltörött kalapácsnyelem van, mert akkoriban 3 hetente Berlinben voltunk abban a folyamatban. Másképp éltem meg természetesen már tudatosan azt az időszakot, a berlini fal leomlását, azt, hogy hogyan közeledik egymáshoz kelet és nyugat, ha szabad így mondani, tehát a szocialista vagy szocialistának nevezett országok, és a tőkés országok, de akkoriban én már aktív részese voltam annak, amit politikai, társadalmi életnek neveznek. Mi a rendszerváltást azt Németországba éltük át, ugyan jártak az újságok, beszélő, meg mindenféle hozzánk ki Németországba, de mi tulajdonképpen másodkézből láttuk ezeket, és amikor már hazajöttünk, akkor ez meg már olyan természetes volt, hogy törekszünk az unióba. Tehát ez úgy kimaradt. A berlini fal leomlása az igen, azt néztem tévén, és odafigyeltem, és tényleg szinte ledöbbenve néztem, hogy ilyen van. Később voltam Berlinbe, és személyesen is láttam, hogy hol volt a fal. És hát tulajdonképpen az volt az érdekes, amikor teljesen, hát hogy csatlakoztunk az Európai Unióhoz, tehát ez, ami bennem nagyon elevenen él, és emlékszem rá, úgyhogy de úgy különösebb életképek nincsenek előttem.
csak az újság, meg a tévé, meg rádió.